Sziasztok, én Astro Pingvin vagyok, és megkaptam Kenjit ma, csak elfelejtettem egy videót róla csinálni, szóval vigyük fel 15-ösre. Na igen, és itt vannak a barátaim, itt aludnak nálam. Lehet ismeritek, úgy nevezik az egyiket, hogy Gringo 2 és Domi a király 2. És akkor menjünk akkor Duo Showdown-t. Itt van a tabletemen, játszik az egyik barátom, és én megyek Kenjivel, megy Buzzzal, és akkor Benji, te jössz Brawl Stars-ozni? Benji, Igen? jössz Brawl Stars-ozni? Szerkeztek a videót. Ja, tényleg. Oké. Iratkozzatok fel Gringo 2-re, Domi a király 2-re. Kösz! Nekem nem mondtad, de mindegy, mert ő is csinált egy videót. Most szerkeztem. Most már szerkeszti, szóval tök mindegy. Nézzétek meg a videót. Nagyon jó, szóval szerintem nézzétek meg, aztán ja. Meghalt a barátom. Basszus, én is meghaltam valahogy Kenjivel. Menjünk, hát nem tudom. 5 félt. Hát nekem még csak 2 feliratkozón van. A barátomnak, Benjinek 74, ugye? Ja, jó. Oké. Na igen, Domi a királynak meg... Mondhatod? 3? Igen. Akkor 3. Hát nekem van a legkevesebb feliratkozóm. Miért neked 0 van? Nem, 2. Szóval légy iratkozzatok fel, mert egyszer akarok egy híres lenni. Híres. Én is akarok híres lenni. Na, hallod, ő is akar. Már megöltem már ezt a Stút. Megöltem. Júj, basszus. Meghalok. Jó, megöltem. Csuma, csak egy derék maradt. Igen, gyerünk, szép, nem baj. Basszus, kifutok. Majdnem megölt a derék, majd ilyet. A deréknek nagyon sok élete van. Tudom. Meghaltam. Jó, légy, csak őt győzzétek. Csak öljétek meg, ja. Ott egy amúgy egy nagyon jó skin, ami még tetszett is nekem, én megszereztem anyukám telefonját. Telefonján. Igen. Mindegy. Ő még csak 8 éves nyugi, szóval azért Igen. fordítom le. Én meg 9 vagyok. Március 15-én leszek 9. Hát ez következő évben lesz, de mindegy. Basszus, meg meghalok. Mert pont akkor megöltem volna, amikor megöltek egy embert. Ja, én is meghaltam. Már csak Ne beszélj bele a videómba, így, Réci. Köszi. Na igen. Akkor megpróbálom valahogy fölvinni Kenjit. Ezt majd holnap is akkor csinálok egy videót. Na, megnyertük. Na mi? Várj. Megszereztem 1000 pénzt. Mindegy, Domi, akkor gyerünk. Benji, ezért lesz több feliratkozó, de nem tudom, mit csinálok. Légy, iratkozzatok fel, mert csak a Benji, meg az apukám van feliratkozva. Anyukám nem néz YouTube-ot, szóval mindenki iratkozz fel.
Ezt mondta. Na, megkérdezem majd a Domit is, amúgy feliratkozik rám. Aztán nem én leszek az legutolsó feliratkozóval. Basszus, megöltek, hát ketten persze. Na, megölöttem legalább. Ja, csak jöttem a tabletemen. Megnyomtam. Én csak szívatom. Azt ennyi. Csak ennyi. Semmi más, csak megölöm. Már ott vannak sokan, és megöltem izét. Megöltem a Spike-ot. Kit? Megölted a Kitet? Mi van? Kicsit szoros meccs. Levette a fél életem. Kicsit necces. Mert amikor megszerkesztetted, akkor jössz velünk játszani. Aha. Szóval kész van, akkor meghívlak. Oké, már csak egyen vannak. Ennyi. Hát azt szerintem, de ne oda állj, a kaktusz mögé állj. Penny meghal. Meghaltam. Nem, a Penny. Ó, egyszerre. Szóval, hogy túl kell élnem. Na, talán, gyere. Gyere, Buzz. Legalább közel leszek. Szép. Engem is megölt. Gyere csak ide. Na. Nem is tudtam, hogy ez el tud ütni a falon, ha megütötted így. Meg mindenki benne van a játékban, a másik játékban. Azt meg kéne ölni. Jó, megölt Emzet a izé. Ki? A Mortis. Hú. Majdnem meghaltam. Ott van a Mortis, akit nézek. De mi volt az, Benji? Mi volt az a hang? Végre ölök embereket. Ne, Squeak. Konnichiwa. Basszus, meghalok. 2, 3 el nem. Te kit nézel? A Squeak. Squeak? Én is. Megnézitek a videómat amúgy. Aha. Közben megnézem a videót. Hol van? Benni és a barátai. Szerintem ez Videó. döntetlen lesz. Hát nekem mindig az van ott van, hogy Ronaldo Sigma. Hát ez is jó. Ezt csak kopizom, hogy nekem is legyen feliratkozom. Ahogy nem kopizom, csak nem. Igazi Sigma, Ronaldo. Meghaltak? Aha, meghaltam. Vagy én is meghaltam? Jó, hogy úgy. Még mindig tart. Ó, azt meg kéne ölni Mortis. Meghaltunk. Nem, Mortis még megölte az izét. Hogy hívják ott? Emzet. Nekem blaggó. Nem meghaltam amúgy? Belándulsz. Jó, megölte az izét. Már csak Jó, a de meghaltam. szuperérmet. Meghaltam. Igen, meghaltam. Ott van, meghaltam. Jó, hogy még az van.
mutatni. Ez maradt, amit Tudom, nyitottam látom, ott a Penny meg a izé. Igen. Ahogy valahogy nyitottad nekem a Pennyt. Skibidi Sigma. Gyerünk 8-bit, te messzebbre tudsz lőni. Amúgy több élete is van. Hát akkor maradjon ott. Én azt mondom. Csak neki még van ez a robbantós bidúja. Igen, de több mint oda már nem ér oda. Mondom, menj oda a kaktusz mögé, és hajj meg. Bemegy. Azaz. Ja, hát szerintem ez döntetlen. Na igen, döntetlen. Amúgy, nézd! Játszodok most már én a tabletemen? Te játszol a tableteden? Tessék! Várjál. Akkor én játszatok Akkor... telefonodon? Na, Oké. akkor Amúgy sziasztok!